Sziasztok! Ma egy könnyű mintát szeretnék nektek mutatni, ugyanúgy a pigmentporokkal. Egy fehér alapot készítettem idáig a 3S 78-as géllakból, és meglámpáztam ugye 1,5 percig LED lámpával, tehát teljesen kiköttettem, majd most felfestem a második réteget is, viszont ezt a második réteget már csak 30 másodpercet fogom lámpázni. Jó, lehet a lámpába, 30 másodperc. Addig előkészítem a fóliámat, mert ugye ez a minta, ez fóliával készül. Igazság szerint bármilyen fólia jó hozzá. Én egy ilyen frissen tartó fóliát használtam, mert ez nagyon rugalmas, hajlékony, és hogy átlátszó. Ez nagyon fontos, hogy átlátszó legyen, mert ha nem átlátszó, akkor nem engedi át a UV vagy LED sugarakat, és nem köt meg alatta a szín. Jó, tehát mindenképpen valami ilyesmit használjatok ti is. És meg volt a 30 másodperc lámpázás, úgyhogy jöhet egy vékony réteg ebből a 3S78-as színből. Egyébként, ha újon dolgozom, akkor nem mindig viszem ki ezt a réteget teljesen a bőr mellé. Ott inkább ilyen 1-2 mm-t érdemes hagyni, azért, hogy nehogy kifolyjon a bőrre a festék. Azon elég nehéz leszedni. Jó, és akkor így ráraktam a felületre, és így begyűrögetem. Így összegyűröm. Így. És akkor meglámpázzuk. Itt is 30 másodpercre teszem be a lámpába a festéket, és addig itt a pigmentporraimat előkészítem. Ez egy neon korall, egy neon citrom, narancs és egy neon citrom, ezt a 3-at fogom most használni, és egyébként ezekhez külön ecsetem is van. Jó, tehát ezt a 3 Big One ecsetet használom hozzájuk. Lejárt az idő, úgyhogy jöhet is, és én egy ilyen csipesszel szoktam ezt lehúzni róla. Elég nehezen jön le, nyilván az újnál nincsen gond, hogy a tip lejön a felületről, de itt elő szokott fordulni, és akkor ilyenkor így vissza is nyomom. Visszanyomom rá. Szuper. Na jöhet akkor a pigmentpor. Hát először ezt a citromot ide fentre. Aztán jöhet a narancs. Ő már egy kicsit ugye így lejjebb. De mivel színátmenet, ezért persze belemegyek a narancsba, a narancsal a citromba. És akkor jöhet a korall is az aljára. Jó, félektől, hogy elmozdul, úgyhogy mindig megigazítom. Ha esetleg valahol nagyon magas, ami kiáll, akkor azt meg kell reszelni. Így óvatosan. És ahol ugye kiállt, és hogy lereszeltünk, oda még így az ujjammal viszek fel plusz pigmentport, mert ugye ott most fehér lett, és nem akarom, hogy fehér legyen. És így akkor ezzel bevonom, és akkor így, igen, itt talán ezeken a részeken látszik jobban, ahol megreszeltem, ott kellett többet, mert ott állt ki, meg ott egy kicsit oldalt. Jó, ugye leportolanítottam, ilyen finom portolanító kefével, majd ahhoz, hogy ő 3D-s minta legyen,
kell építőzselé, szerintem ez a Superior, ez egy nagyon jó választás. Amúgy ilyen citrusos illata van, nagyon finom illata van. Olyankor is, amikor kinyitod a tégelyt, meg olyankor is, amikor reszeled a körmöt. És amúgy nagyon sűrű. Ezzel szoktam azokat a körmöket építeni, amikor nem reszelem meg a felületet. Tudjátok, csak betöltöm a körmöt, és ő annyira jól megtartja a formát, hogy nem feltétlenül kell reszelni. És most ezt fogjuk kihasználni amúgy, ezt a tulajdonságát. És akkor most egy 6-os ecsettel vettem ki a tégelyből, és úgy kell letenni a felülete, hogy ne legyen buborékos. És amikor eloszlatjuk, akkor is arra kell törekedni, ugye úgy kell beszárazni a felületet az ecsettel, hogy ne legyen csíkos. Hát ez a bevált mozdulat, amit egyébként is csinálok, amikor zselés körmöt építek, ez tökéletes, hogy átszárazzam a felületet. Először inkább középen, és akkor utána viszem ki a szélekhez az anyagot. Mert ugye a szélére nem kell olyan sok. Meg hogyha a szélére sokat tennék, akkor egészen vastag, széles lenne az eredmény. Jó, behúztam. És itt is szépen elegyengedtem ezen az oldalon. Amúgy, ha kevés, akkor érdemes még így hozzá felvenni egy picit. És akkor így. És akkor szépen el is egyengetem. És ha megnézzük, akkor nagyon szépen fut a felületén a fény. Tehát ez az anyag ez úgy ki tud terülni, hogy ugye nem kell megreszelni. Oké, és akkor meglámpázzuk. Amikor a felületét megreszeltem a pigmentporozás után, akkor akár a széleket is megreszelhettem volna, hogy ne legyen cakkos. Az is jó, de úgy is jó, hogyha ilyenkor a végén, még mondjuk bevonod fényzselével, és a legvégén megreszeled a szélét, így megigazítod. Mert ugye akkor csak az élét reszeled, a felületet nem, tehát a felületi fényből már nem fog elvenni. Jó, úgyhogy ilyenkor lámpázni kell. Ugye a Superior zselé körülbelül 1,5 percig LED lámpában, és akkor utána tudjuk bevonni kújtógéllel. Jó, és akkor jöhet ez a cool. De persze egyébként mattevőrrel is jó lenne, tehát matt felülettel is tökéletes. És jól néz ki. Amúgy van sok olyan ember, vendég, aki nem szereti, hogyha mintás a körme. Már úgy értem, hogy ilyen virágos, vagy nem tudom, indás, vagy bármi van rajta, ami ilyen meghatározott. Ő azt szereti, hogyha ilyen színkavalkád van rajta, vagy ilyen összefolynak a színek, ilyen füstös minta, az örvény minta akár. Tehát, hogy akik ezeket a típusú körmöket szeretik, azoknak szerintem így a pigmentporokkal ezt a mintát nagyon jól el lehet adni, és amúgy innen oldalról így egész jól látszik, hogy ilyen 3D-s. És ugye attól függ, hogy mennyire gyűröd össze a fóliát. Amikor jobban összegyűrjük, akkor egészen ilyen kis apró ráncok lesznek, ha meg nagyobbakat kihajtsz, mint ahogy én itt például, ott egy ilyen nagyobb fehér terület van, vagy világosabb, mert ugye ott is befogja a pigmentpor.
de mégis más, tehát ilyen különböző hatásokat lehet elérni. Jó, le is járt az idő. És akkor, ahogy mondtam nektek, ilyenkor érdemes egy kicsit megigazítani. Hoppá. Egy kicsit ellentartok. Természetesen, hogyha ez egy géllak, akkor nyilván, és nem egy erősített technikával készült géllak, akkor ezt így utólag már nem lehet megreszelni. De ha erősített technika, vagy ha egy műkörömről beszélünk, akkor nyugodtan megreszelhetitek. Így. Úgyhogy készen is vagyok ezzel a kis pigmentes, egyszerű és gyors díszítéssel.